Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi történt vele, történt-e bármi vele az elmúlt napokban, amióta nem néztük meg, mi a helyzet vele. Úgyhogy lássuk, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, min gondolkodik, miben van, mi történik körülötte, erre kérünk bármilyen információt, főleg azoknak, akik nincsenek együtt, de azoknak is, akiknek nem túl beszédes a szeretett személyük. Úgy. Na, hát ez alapján én nem mondanám, hogy túl jól paszba van. Hamis reményeket táplál, illetve azt gondolja, hogy azok a reményei, amiben ő bízik, amit ő szeretne, azok nem igazak, azok nem valódiak, azok valami baj van, és a múltban lehet, hogy történtek vele olyan dolgok, amelyekről megállapította, hogy igazából értéktelenek, aminek annak idején nagyon nagy jelentőséget tulajdonított, és most meg egy jó időtávlatából egészen másképp látja, de az is lehet, hogy ezek a hamis remények ezzel a múltbeli felismeréssel vannak összefüggésben, hogy a múltban esetleg olyan dologhoz, kapcsolathoz voltak neki elvárásai, mint kiderült hamis elvárásai, hamis reményei, amelyek bebizonyosodtak, hogy tulajdonképpen teljesen értéktelenek, és teljesen jelentéktelenek, súlytalanok, ahogy az egyik ügyfele mondja, de ez tényleg így érzem ezt ebből, hogy itt ez valami olyasmit tapasztalt meg, ami alapján ő úgy gondolja, hogy amit annak idején gondolt, remélt, amire vágyott, már ennyi idő távlatából lényegtelen, teljesen lényegtelen. Na és akkor a kevés pénzre nézzük, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz, miért ilyen lényegtelen ez az egész. Talán azért, mert nem volt benne igazi szeretet, mert hogy lehetséges, hogy így most ennyi idő távlatából érti meg, hogy mi a valódi szeretet. Nagyon sokszor van az, hogy úgy növünk fel, hogy hiszünk valamiről, hogy az a szeretet, de ahogy már néhányszor mondtam, az legtöbbször a szülők részéről feltételhez kötött. Olyan szeretet, hogy szeretlek, meg megsimogatlak, meg aranyos vagy, hogyha megcsinálsz ezt, meg ezt, meg ezt, vagy hogyha jó jegyet hozol, akkor kapsz ezt, meg ezt. Tehát ez egy feltételhez kötött szeretet, egy feltételhez kötött jutalmazás. És a feltétel nélküli szeretet az valójában nem erről szól. Az arról szól, hogy szeretlek minden körülmények között, de az, hogy rossz jegyet hozol, az számomra nem elfogadható. Ettől még szeretlek. Szóval, és nem így növünk fel. Sőt, bizony, amikor az embernek gyereke van és neveli, akkor hasonló, vagy hajlamos arra a régi mintákat átvenni, és ilyen módon, ilyen feltételhez kötött szeretettel nevelni a gyermekét, és például a belső gyermektanfolyamokon ilyenekre is rávilágítunk, és ránézünk, hogy ezek milyen sérüléseket okoztak bennünk, hogy mi így értük meg, hogy az anyukánk nem úgy szeretett bennünket, ahogy mi szerettük volna, és emiatt alakulnak ki ilyen különböző dolgok. És ő neki is ezt érzékelem, hogy ő
nem ismerte azt a fajta szeretetet, hogy mindegy, hogy rossz vagy, attól még szeretlek. Nem tudom elfogadni, hogy rossz vagy, de szeretlek. Szóval ez a kettőt, ezt ő nem tudta így egybe, nem ismerte ezt, és emellett törpül el, most, hogy így megismerte, vagy hát valahogy ráébredt, hogy ilyen is van, emellett törpül el az, amit ő valójában eddig szeretetnek hitt. És itt ugyanezt lehetne ezt a folyamatot sorolni, hogy hogyan éljük meg a szeretetet, és nem tudjuk azt, hogy a másik embert hogy lehet még szeretni, anélkül is, hogy feltételeket szabnánk. Na és akkor megnézzük ezt a katonatisztet. Lehetséges, hogy ezek a múltbeli dolgok, illetve a szeretettel kapcsolatos téves nézetei, azok sodorták bele, úgymond annak idején egy kapcsolatba, és vagy egy ilyen kapcsolat alapján értette meg valójában, hogy azok a remények, vagy a vágyak, amiket ő táplál magában, azok tévesek. Tehát, hogy itt a lényeg az, hogy egy kapcsolat által értette meg, hogy az lehet, vagy valószínűleg az nem ilyen tiszta és feltétlen volt, vagy őszinte, és most, amikor már így rálát, akkor megérti a különbséget, és a hamisságra is, kérnék szépen. Úgy tűnik, hogy találkozott ő valakivel, aki a szívének kedves személy, és aki valódi lelki mélységeket mutatott meg, lelki újdonságokat, tehát olyan lelki mélységeket, amit ő korábban nem értett. És a vele való találkozás az, ami nagy hatással volt és van rá, és ez az egész gondolatátformálódás mindenképpen ehhez a személyhez köti ő magában. Jó. Megnézzük akkor, hogy te vagy ez a személy, mit gondol rólad, te vagy az a személy, akiről mindezt gondolja, vagy akinek ezt a jelentős dolgot tulajdonítja, vagy akinek ilyen köze van az ő életéhez, úgyhogy megnézzük, hogy a kérdés az, hogy ez a szeretett személy a nézőre hogyan gondol, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban, mit gondol ő a nézővel kapcsolatban. Úgy gondolom, hogy a te szereped nagy abban a szempontból, hogy az ő családhoz való viszonyát, illetve az ő komfortzónáját, ami nem biztos, hogy egészséges volt, tehát nem biztos, hogy úgy viszonyult ő a családjához, az ő családi szokásaihoz, ami hát, egészséges lett volna, de mindenképpen valahogy te nagy hatással voltál erre, és lehetséges, hogy valamilyen módon rávilágítottál azokra az egészségtelen, hazugságokon alapuló viszonyokra, amelyekkel ő korábban nem nézett szembe, hát nem is vette észre konkrétan, azért nem nézett szembe, mert valahogy meg sem látta.
és így valahogyan neked közöd van ehhez, hogy ő ezt látja most, és megnézzük a betegséget, mit tudhatunk meg erről a betegségről, mi az, amit itt ő neked tulajdonít. Elképzelhető, hogy itt megint a szeretetre utalnak, amit az előbb is láttunk, hogy vagy az a szeretet, amit te részedről tapasztal, és vagy a másik, hogy ő is érez ilyen szeretetet, ennek hatására ébred rá arra, hogy ő a családjával eddig milyen kapcsolatban volt, hogyan viszonyult hozzá, mi lett volna az a helyes, vagy mi lett volna a másik lehetőség, nem biztos, hogy helyes vagy helytelen, hanem hogy másik módon, másik lehetőség, ahogyan ő kapcsolódjon, vagy esetleg, hogy a családja hogyan kapcsolódott hozzá. Vagy például ugyanez, mint amit az előbb példaként elmondtam, hogy a családja a szeretetüket feltételhez kötötte, de hogy mindenki, hogy szeretlek drágám, hogyha hozol ezt, ha csinálsz ezt, és hogyha úgy viselkedsz, akkor meg állj sarokba, mint a gyereknél is. Hogy ha nem 5-öst hozol, vagy 4-est hozol, akkor nem szeretlek. Szóval, hogy valahogy ilyen módon élte meg esetleg eddig ezt a családi viszonyait, és így a veled való, vagy a te lángoló szerelmed, amit vagy ő érez irántad, vagy te érzel, vagy iránta és tapasztalja ő, ezt értette, vagy érti meg most, hogy a családdal összefüggésben, hogy ez mennyire más. Na és akkor itt a hamisságra kérnénk szépen, mert ez sok mindenre utalhat. Ez a hamisság ugye utalhat arra is, hogy neki függőségei vannak, de hát ugye lehet hazugságok is, vagy lehetnek ilyen nagyon erőteljes veszekedések is. Minden esetre ez itt most nagy fájdalmat akar. Amit ő is érezhet, amiatt, hogy ő neki a vágyai irányába szeretne menni, de valahogy nem képes rá, és az is benne lehet a pakliban, hogy nem az, hogy ő nem képes rá, hanem hogy még nincs neki megengedve, mert nem történt még meg az a változás, az a mélyreható változás, amit te megmutattál, ott az előbb lehetett látni. És ő benne ez még csak most felismerés szintjén van, de éppen ezen szoktam így elmélkedni, hogy akik ilyen nagyon évek óta, akár évtizedek óta spirituális úton járnak, de nincsen meg az a felismerésük, hogy mi a lélek feladata, miért születünk, hogy a Teremtőhöz akarunk visszatalálni, és ennek megfelelően kell élnünk. Ha nem így teszünk, hanem csak beszélünk róla, hogy én spirituális úton járok, és én már annyi tanfolyamot elvégeztem, de mit csinálok? Hogyan imádkozom? Megengedem a Teremtőnek, hogy legyen meg a te akaratod. Ha nem így élünk, akkor olyan, mint itt ez a szeretett személy, hogy ő felismeri, na de mire megy vele? Nem fogják neki attól megengedni, hogy a vágyait megélje, akkor csak a fájdalmat éli meg. Mert a lényeg, a változás a cselekedetekben nyilvánul meg, és ugyanez vonatkozik az ő felismerésére is, hogy hiába ismeri fel, hogy milyen fajta szeretet van, hogy ő neki hogy kellett volna viselkedni, vagy hogy kellene elengedni a függőségeit, ha nem teszi meg, ha nem szedi össze magában a kellő erőt ehhez, akkor az egész olyan, mintha nem csinált volna semmit, mint a spirituális útonjáróknál, akik nem viszik át a gyakorlatba, nem úgy élnek.
és nem a gyertyagyújtás a lényeg, egyáltalán nem számít, nem a külsőségek, hanem belül, a belsőben. És ő ezt így látja, már felfedezte ez a személy, de még azt érzem, hogy belül ő még ezt nem képes megélni. Na, de megnézzük még, mi ez a bosszúság. Így lehet, hogy pont emiatt, hogy ezt felfedezte, és nem képes rá. Itt megjelensz újra a veled kapcsolatos vágyak. Lehetséges, hogy a bosszúság is emiatt van, hogy ezt így felismerte, és nem képes megújítani saját magát, nem képes azt a távolságot, ami a te általad mutatott út és az ő útja között van, nem biztos, vagy nem képes azt így magáévá tenni, és azt szerint élni, és emiatt ostorozza magát. Ehelyett javaslom, hogyha ilyen személy nézi a videót, javaslom azt, hogy kérjen segítséget, égi segítséget, és ahogy szoktam mondani, hogy csak ennyit, hogy mutassák meg az égiek az utat neked, hogy hogyan tudod te ezt a mindennapok szintjén megélni, mert te eldöntötted, hogy a te lelkedet szeretnéd fejleszteni, és nem az ego által, hanem a föntieknek megfelelően, és akkor ezt úgy lehet kérni. Csak ennyit, hogy segítsenek, hogy mutassák meg az utat, hogy hogyan tudom ezt a mindennapokban megélni és áttenni arra. És akkor figyelni a válaszokat, és egy idő után mindenkinél kikristályosodik, hogy hogyan válaszolnak. Ezt is szoktam mondani az egyéni konzultációkon is, amikor mint ötletet, mint technikát, mert mindenkinél másképp felelnek, másképp válaszolnak. Sokan ismerik az angyalszámokat, sokan ismerik azt, hogy tolpihével is üzennek, vagy a jelenlétre felhívják a figyelmet, álmokkal is, és aki valóban tud meditálni, és nem a vezetett meditációra gondolok, nem az imaginációra, hanem amikor néma csöndben fekszel a szobában, és úgy tudsz koncentrálni, az a meditáció. Minden más az olyan nagyon alapfoknak, nagyon jó kezdetnek, de amikor már valóban fejlődni akarunk, akkor kicsit más szinten kell ezt működtetni, és ezekhez kérhetünk ötleteket az égiektől, és örömmel segítenek, mert őnekik ugyanez a céljuk, hogy mi fejlődjünk. És itt ez a szegény ember, tudom, olyan, azt érzékelem energiában a részéről, hogy kétségbe van esve, hogy felismerte ezeket a dolgokat, és most akkor mit kezdjen vele, és azért mondtam, hogy szegény, mert ezt tényleg ezt a kétséget érzem most felőle, hogy most akkor ezzel mit csináljak, hogy hogyan ültessem ezt én így gyakorlatba. Hát így, csak ennyit kell tenni, és akkor majd segítenek. Mondom én, mert én ugyanígy csináltam, tehát a nulláról úgy fejlődtem, hogy mindig csak az égiek segítségét kértem, és engedtem, hogy vezessenek. Na de megnézzük, hogyha ő vezetne téged, illetve benne irántad milyen érzések vannak, úgyhogy a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez. Hát repülne hozzád, az biztos. Úgy gondolom, hogy mindenképpen élvezi, amikor együtt vagytok, élvezi
a közös létet, és nagyon nehezen viseli azt, hogy amikor el kell válni, és azt is nehezen viseli, és itt nagyon sok jel utal arra, hogy ez nem egy teljesen felvállalt kapcsolat, amikor a tiétek. Legalábbis itt most, ami itt van, ez most erre utal, hogy az is zavarja, hogy ez nem egy felvállalt kapcsolat. Hogy ez őt bosszantja, hogy ő talán azt is érzékelem belőle, hogy ő nem képes. Igen, tehát megint az jön elő, hogy ő nem tudja, hogy mit kezdjen ezzel a felismeréseivel. Na, látogatásra kérnék szépen. A látogatásra, hogy mit tudhatok meg azzal kapcsolatban. Hát itt az, hogy nem vagytok együtt, az annak is köszönhető, hogy ő mit hall közben az otthonában, a családjában. Annak is köszönhető, hogy lehet, hogy ott nem engedik meg neki ezt az átváltozást, amire szüksége lenne. Már úgy értem, hogy nem engedik meg, nem azt mondják, hogy ne változzál át, nem, hanem hogy olyan energetikai közegben van, akik ezt amikor ő változna, akkor ugye változik az energiája is, és akkor olyan, hogy állandóan utána nyúlnak és visszarántják a maguk szintjére. Ezt értem az alatt, hogy nem engedik meg neki. Tehát, hogy nem arról van szó, hogy ez a személy nem akarna és tudna változni, hanem a körülményei nem teszik ezt lehetővé. Na, de nézzük itt az utazást. Nézzük itt az utazást, hogy mi az itt. Lehetséges itt valakinél, egyes esetekben valódi elkötelezett, felvállalt kapcsolatról van szó, vagy azt szeretne, vagy abban él, viszont ha azt szeretne, akkor az még nagyon távol van, de ha abban él, akkor viszont az érzésektől van nagyon távol. Tehát az érzései és ez a felvállalt kapcsolat az ég és föld a különbség a kettő között. Tehát, hogy így nem azt tükrözi. Az, amit az előbb mondtam körülbelül, hogy visszahúzzák hogy ne tudjon ő fejlődni, és a bosszúságra kérnék szépen. Itt lehetséges, megint arra van utalás, hogy itt van egy meglévő kapcsolat, esetleg gyermekek, akik nem túl jó hatással vannak rájuk, vagyis vannak rá, és neki ezt kellene mind kompenzálni, mármint energetikailag kellene kompenzálni, és a tolvajra is kérek még. A veled kapcsolatos érzéseinél azt látom, hogy minden más is előkerül. Például itt az utolsó sornál a hazug múlt, vagy azok a hazugságok, amit a múltban ő megélt, és amihez bizony még mindig ragaszkodik. Jó lenne már maga mögött hagyni, és jó lenne, hogyha ehhez meg lenne a kellő bátorsága, és bízik abban, hogy segít az élet. És itt megint csak arra emlékeztetném, hogy lehet kérni, és igen, ez jutott az előbb eszembe, hogy aki nem akar ilyen módon imádkozni, az nyugodtan, az csak az univerzumnak mondja el.
Tehát nem kell ilyen nagy feneket keríteni ennek, aki egyszerűen csak úgy kér segítséget, hogy segíts univerzum, vagy csak, szóval mindegy, tehát nem kell Istenhez imádkozni, nem az a lényeg, hanem az a lényeg, hogy legyen egy hit, és utána ne bíráljuk fölül, hogyha jönnek dolgok. Hát például, mondok erre példát, amikor ugye mondom, hogy én is így szoktam kérni, és amikor jöttek a válaszok, akkor néha olyan, például ennek hatására kezdtem el egy legelső tanfolyamokat is, és meglehetősen drága tanfolyamokat hoztak elém, mondjuk így, amire még kétszer rá is kérdeztem, hogy na de biztos? Mert volt még időm, és biztos, kezd el. És hát nem mondom, hogy emberi eszemmel nem fájt annak a kifizetése, de lett volna jobb helye is ennek az egésznek, akkor úgy gondoltam, de amiután rákérdeztem, hogy te biztos-e, és tényleg belekezdjek-e, és tényleg ezt akarják-e, és mind a kétszer ugyanazt a választ kaptam, akkor viszont utána már nem bíráltam felül. És ez a legnehezebb, amikor megadjuk magunkat az isteni akaratnak, tehát az égiek akaratának, és tudom, hogy nem könnyű, mert szinte mindig úgy volt, hogy valami nekem is, hogy valami ellene szólt, hogy na hát hát ezt most éppen nem tudom megcsinálni, meg ezt most éppen nem. És aztán addig beszélt bennem a felsőbb én, amíg bevállaltam, és őnek is látom, tehát amikor ezt így számba veszi itt mindent, hogy kivel mit, és mi nem stimmel, mi az, amit őt zavarja, és mi az, amit neki hátra kellene hagyni, ez a része már megvan, és azt hiszem, hogy ez a gát benne, hogy ezeket sajnálja elengedni, mert hogy azt hiszi, hogy ez az élete, azt hiszi, hogy ez a komfortzónája, azt hiszi, hogy ezentúl nem lehet más csinálni. És nekem is volt, csak azért mondom, hogy tudom, hogy ez borzasztó nehéz. De nincs más lehetőség, hogyha valóban szeretnénk a fejlődést, a valódi fejlődést, és nem csak a látszott fejlődéseket, akkor ezt nagyon-nagyon gyakran hallom, hogy bármire hajlandók vagyunk, aztán amikor meg ilyet kellene tenni, akkor pedig nagyon gyakran tapasztalom, hogy az első kihívásnál megfutamodás van. De azért hál' Istennek vannak olyanok is, akik beleállnak és szeretettel végigcsinálják, és hittel végigcsinálják ezt a dolgot, vagy legalábbis eddig még csinálták, úgyhogy én mindenkit arra biztatok, hogy legyen csak ennyi hite, hogy biztosan jó lesz. Neki is ezt mondom, mert hiába van ott benne, hogy te vagy neki, és ugye az eddig mindig kijött az, hogy te egy csodás utat mutattál meg neki, csodás új dolgokat, de még visszahúzza a múlt, a szokások, a berögződések, a hitrendszerek, amit hát van, mindannyiunknak ez az, amit le kell küzdeni, kinek így, kinek úgy, és nem azt jelenti, hogy el kell válni, hanem másképp kell megélni. Lehet azt úgy elfogadtatni a családba is, hogy én innentől kezdve hívő ember lettem, vagy spirituális ember lettem, és én ezt így gyakorlom. Kinevetnek egy hóborttal több, mondhatjuk nekik, és akkor elfogadják. Vagy ha nem, hát akkor majd más megoldás lesz. Na de megnézzük, hogy milyen megoldás lesz, és hogyan alakul a következő néhány nap, egy hét ennek a szeretett személynek a részéről, a néző irányába. Mire számíthat a néző ettől a személytől a következő néhány napban?
Mire számíthat? Hát lesznek problémák, az biztos. De az is igaz, hogy megint megjelentél, tehát a 4 kérdésből 3-nál ott mindenképpen ott voltál, tehát nagyon-nagyon fontos lehetsz az ő számára. És a következő napokban is ő neki aktívan ott leszel az elméjében. Az ajándékra kérnék szépen, hogy hogyan. Kitartóan ott van a mély, tiszta szerelem a szívében, és mi az a ellenség, milyen nehézségek vannak itt. Hát akinél az a helyzet, hogy van valamilyen meglévő kapcsolata, esetleg gyereke, vagy valami olyan függősége, olyan titka, amit esetleg nem mondott el, akkor az bizony ott lesz a következő napokban is, mint akadályozó tényező a találkozások, a beszélgetések itek között. És megnézzük, hogy akkor itt még mit jelent a szerelmes nő, arra mit kapunk. Na, mit szeretne? Oh. Hát őszintén szólva, ott vagy a szívében, a lelkében, gondolataiban, a következő napokban is, de ugyanakkor, amit mondtam, hogy ő nem tudja egyelőre lecserélni a dolgait, az eddigi életét egy új megközelítésre, és inkább azt kívánja, mondjuk így magában, hogy jó lenne, hogyha ezeket az őrült gondolatait maga mögött tudná hagyni, és jó lenne, hogyha inkább a valós, értékes dolgokra tudna fókuszálni, ehelyett a sok hülyeség helyett, amiről eddig beszéltem például. Tehát ugye ő ezt így gondolja, mert az az egyszerűbb, és akkor itt megint az első kérdésnél, amit elmondtam, hogy amikor így évtizedeken keresztül vagyunk, meg járunk mindenhova önfejlesztésre, és ott is tudunk ilyen látszat dolgokkal elvinni a figyelmünket arról, hogy befelé kellene nézni, befelé kellene megkérdezni, hogy akkor miért van ez, miért történik már megint velem, mire akarja ezt felhívni a figyelmet, mit nem akarok észrevenni, és itt az a lényeg, hogy nem adom fel az első válasz után, hanem még többet akarok erről tudni, még. Például 2-3 kérdést hetekig lehet újra és újra kérdezni magunktól, hogy mi az, amit itt meg kellene látnom, miért nem akarom meglátni, miért nem akarom elengedni, miért nem akarom ezt, azt, mert hogy az egónak a együttműködésre való rábírása, az bizony heteket vesz igénybe, amíg ő hajlandó a saját monopóliumát feladni, és együttműködni velünk. Erről is szoktam egyéni konzultáción beszélni. Úgyhogy ha valakinek ez téren lenne szüksége segítségre, az nyugodtan keressen a leírásban található elérhetőségeken, egyéni konzultációért, hogy meg tudjuk beszélni, hogy hogyan is, mint tudja hatékonyabbá tenni akár az ismereteit, vagy akár azokat a dolgokat, amit eddig nem is ismert, például elengedés technikától kezdve mindenfélét, és
örülök, hogyha megírjátok a kommentben, hogy ezt hogyan látjátok ti, hogyan érint benneteket ez a kirakás, mennyire volt, tudtatok vele azonosulni, melyik részével tudtatok azonosulni. Ezt is nagyon köszönöm, hogyha megírjátok, mint ahogy a lájkot és a feliratkozásokat is, mert ezzel segítitek a csatornát, segítek engem, hogy újra és újra tudjak ingyenes ilyen videókat készíteni nektek. És ez a lájkolás, meg ez a kommentgesztus, az nem kerül semmibe sem, csak egy pittyegés a részletekről, és remélhetőleg ezt nem hátráltatja semmi háttérbeli dolog. Köszönöm, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!